Sziasztok! Hát üdvözlök mindenkit innen a olybá, még ilyen rohadó növényes, de növényes, és a lényeg itt a növényben van Zagyváról. A mai napon itt a növényben lévő, szerintem növényben lévő csukákat PC-zem ki, és PC-ztem ki. Őket szeretném igazából horogvégre csalni. Van itt pár újdonság a Live Target házatáján, és itt pont ahogy kijött a lépés ezzel a növényzettel együtt, mert ezek a csalik bizony növénybe vannak számva. Mutatom is, hogy miről van szó. Egyik kezemben a Hall of Body Shiner, a másikben meg a Mullet van. Hasonszőrű csalik ezek, és kivéve a dobozból, ugye ezt a Live Target újdonságot, látjátok, egy ilyen holótest, egy ilyen élethű testben van elrejtve, egy ilyen, ilyen élethű táplálékhal utánzat, amiben bizony egy ilyen rejtett horog van itt a testen belül, bele impregnálva, úgymond, amire, hogyha rámar a csuka, akkor ugye kijön a horog, és tud ez akadni. Meglátjuk, hogy mennyire jól. Ez egy Surface csali, ugye az itt a felszínen fog eljönni, itt a növényzet felső rétegében, vagy fölött, inkább itt a fölöttre hajazok, aztán így első gondolatra ezeket próbálom itt meg tesztelni, a mai napon kipróbálni. Tök jó színarzenál van igazából mind a kettőből, de én igazából van itt egy ilyen zöld változat is, meg az ezüstös is. Az első blikre ezt fogom majd a kapocsba tűzni. Én szeretem ezeket az ezüst testű csalikat. Ugye itt egy halványabb alsó rész van, egy ezüstös küszt imitáló hátsó résszel, tök jó szemkiképzéssel, ami a Live Target csaliknak, az összes Live Target csalinak igazából ez a tulajdonsága, egy nagyon jó farokkiképzéssel, ez tök élethű amúgy, és ugye itt a rejtett horog van még, amire hogyha rákap a hal erre a testre, akkor könnyedén hozzáfér ehhez a horoghoz. Ugye van még itt a másik változat, ez meg remélem visszaadja a kamera, egy ilyen kékes, holós testtel van megáldva, és van ebből még ilyen szórcsillámos is. Szóval kinek mi jön be? 15 g, 10-15 g körüli súllyal vannak ezek ellátva, így gondoltam, a mai napon itt egy casting pecával fogom ezeket életre kelteni, mert szerintem tök jól el lehet majd zserkelni ezekkel a víz tetején. Szóval első blikre ennyi. PL08-as főzsinór van a castingon, egy PL8-as Grandmax FX suróval, szóval lesznek ilyen hollow body tesztek, emellett még, ami mindig felkerül ilyen csukás zserkelésnél nálam, az egy ezüst kanál, és még van itt pár érdekesség, szintén a Mustad házatájáról, de itt az akadós pálya miatt lehet, hogy ez most kicsit háttérbe, de lehet, hogy fel fog kerülni ez is. Erről majd kicsit részletesebben később. Ugye tök érdekes jighorgok is vannak itt. Szóval ahogy mondtam, PL08-as fonot, egy PL8-as előke, a Power Lure Snap és a peca most a casting. Na, tök kíváncsi vagyok már én is a csalira, úgyhogy induljon a peca. Fel is került itt a kapocsba ez a kis Surface okosság. Dobtam már vele egy-kettőt, és nem azt mondom, hogy olyan, mint egy slider, vagy ezt inkább a békákhoz hasonlítanám, az ilyen topwater békákhoz, ezt a hollow body csalit. Nem biztos, hogy ennek a még hidegvízi csukázásnak ez lesz a favoritja, de amúgy nyáron el tudom képzelni, hogy elég sok csukát ezzel ki lehet
kiszedni a vízből, úgymond. Ugye a lényeg itt is, hogy ez egy surface csali, ugye vízfelszíni, ilyen top water csali, és ugye a rablászó csukákat lehetne ezzel kipenderíteni a vízből. És ugye a felső rétegben lévő csukákat. De itt be is dobtam most így a javába. És ha minden jól megy, ez bizony nem akad el. És ugye, mint ahogy a Live Target békák, ez is egy ilyen a sliderhoz hasonló, ilyen cikázó, balra-jobbra ívelő mozgást tud ugye a vízben prezentálni, amit egy ilyen casting bottal tök jól életre lehet kelteni. Ilyen apró kis csukló mozdulatokkal. És akkor egy ilyen vergődő kis halat tudunk ezzel így imitálni, prezentálni. Nyár elején egy áradás után nagyon bele tudom képzelni így a csukát. Amikor ugye itt van, vízfelszín közelében, és vízfelszín közelében rablászik. Szerintem brutál top water kapásokat lehet majd ezzel nyár elején kicsikarni. Onnan tök jól mozog így a víz tetején. Egyelőre, első blikre amúgy jónak tűnik. És ez pont ilyen helyekre van ugye kitalálva, ahol ilyen növényel tarkított az egész sztori, és be van nőve, ugye náddal, hímnárral, ugye maga a víz, felszín és terület. Én azt mondom, hogy csukára és fekete sügérre is ez jó lesz, majd lehet, hogy 26-ban lesznek itt fekete sügeres sztorik, ami jól néz ki, így közelebb is. Tényleg egy ilyen ezüstös küszt imitál a dolog. És ugye a méret is jó szerintem. Egy ilyen 20 grammos bottal ezt tök vidáman el lehet dobálni. Ugye ennek a csalinak 15 grammos a test. Egy 15 grammos testtel van megcsinálva, ez az élethű imitáció. Viszont amire még kíváncsi vagyok, hogy ugye egy üreges testről beszélünk, hogy tud-e magába vizet beleszívni. Valamennyit tud, mivel üreges a test, így az első gondolatom is az volt, hogy ebbe biza belemegy a víz, és itt a horognál, ugye a horognyílásnál, és az alján ki tud majd folyni. Viszont, én remélem tudom prezentálni, hogy így a felszíni csaliból bizony lett egy süllyedő, hát, mert reményeim szerint jerkbait. És most, hogy még kicsit hidegebb a víz, és ha a csukák lentebb tartózkodnak, akkor bizony így lett egy süllyedő keszeg imitáció, amit ilyen kis cikázó, belepöccingetős mozgással egy küszt imitálva, lejjebb engedve tudok jerkelni. Volt egy hasonló testű béka régebben, amivel hasonszörűen lehetett ilyen a víz belenyomásával beállítva ilyen süllyedő és hát azt nem mondom, hogy suspending, de
a full lebegő csaliból egy kicsit lentebbi vízrétegben is elhúzható csalit csinálni, de mondom, egy pici vízzel megtöltve a testet, szerintem egy a hidegben jobban prezentálható műcsalit kaptam. Aztán majd a csukák eldöntik, hogy mennyire jó ez. De így nem full top waterbe húzom itt a dolgot, hanem tényleg egy picit lentebbi vízben. Ugye, ha folyamatosan húzom, akkor ugye egy valamennyivel lejjebb megy a csalink. Nem azt mondom, hogy totál full az alján, de valamivel lejjebb. Ugye nem nagy vízünk van itt most az Agyván, itt a Sekiesben. Én azt mondom, hogy max. 1 méter. Aztán ott lesz majd mélyebb vizem is, hogyha feljebb sétálok, meg egy feljebbi szakaszra érek el. De ide, itt ugye nem lehet elhúzni most a támolygó kanalat. Itt a növény, a rohadó növény véget. Szóval meglátjuk, hogy el kell-e. Itt első ízben ez a Hollow Body kis csali. Aztán ha nagyon nem, akkor majd jön a kanál, ugye a mélyebb részeken. De ugye itt a kanalat, itt ugye lehetetlen lenne elhúzni, de látjátok, most is fennek adtam egy ilyen nád szálon. Na ott egy támolygó kanállal ezen a nádon, hát ugye, ha nem elég erős a pecánk, ott már ugye szakadtam is volna azonnal. Most is tök jó prezentálta ezt, ez a nádcsomó, és ugye ezzel a rejtett horgos dologgal teljesen jól ki lehet ezt csípni a vízből. Na, próbálgatom még, aztán remélem, hogy hallal jövök nem sokára. Ja, itt beszélgettem két sráccal, hát itt harcsákról, nagy harcsákról, szaggató harcsákról, óriás harcsákról kaptam itt jelentéseket, hogy mik vannak itt a városi Zagyvában. Kiderül, ez azért annyira nem ez a peca, mert itt a kanalat, ha mélyebben vezetjük a kanalat, azért le tudja itt verni, le tudja verni egy bajszi, ilyen hideg időben, de azért annyira nem gondolnám ide most be a harcsát, bár aztán mindig lehet itt meglepetés, ahogy már elmondtam egy párszor, bár az inkább nagy plasztikos meglepetés lenne, szerintem. Bár, ha belegondolok, pont szerintem a Gégény Viktornak volt egy régi adása, amilyen hidegvízi csatorna harcsázásról szólt. Ugye ilyen nagy 30-40 grammos kanalakkal, ilyen nagyobb, olyan vese alakú kanalakkal. Ez is egy érdekes videó volt régen. Régen én elég sok tartalmat fogyasztottam, ilyesmit. Bár a Béla is mondta, hogy régen kanalaztak harcsára. De akkor ugye sokkal-sokkal több hal volt. És azért más volt egy kicsit a játék. Meg ugye a nagy süllő, stb. Meg a csuka is több volt, meg nagyobb a vizekbe. Hát azért szerintem még most is el lehet úgy csípni egy szebb példányt, de a Béla is azt mondta, hogy sokkal kevesebb már most a hal. Sajnos, ugye régen. Főleg ugye vadvízben, meg vadvizekben. Ilyen az Agyva is, ilyen a Tisza is, meg sajnos ilyen a Tiszató is. Bár voltunk a Tiszatavon a múltkor, valami 40 valány csónakot
számoltunk a gólyaparton, és mindenki ugye süllőt akart fogni, meg süllő volt ugye szinte mindenkinél kipécézve, és ugye amely süllő ott is megakad, az bizony megsül, annak melege lesz utána, nincs ezzel baj, ugye semmilyen szinten nincs ezzel probléma, észszerű határok között, ugye, én azt vallom, meg a Béla is, ugye, akkor van baj, hogyha ebből piaci érdek keletkezik, de otthoni fogyasztásra nincs azzal semmilyen baj. Itt amúgy nálunk itt az Agyvántiszán szerintem inkább az áradásokkal, a tavaszi áradásokkal van a legnagyobb probléma, hogy nem tud normálisan ugye leívni a hal. És ugye természetes szaporulat gyenge, meg gyengült le bizonyos halfajokban, ezért van most már túlnyomó rész ponty, ugye, amit telepítenek. Ugye lásd itt, ahogy a múlt tavaszi pecákon volt, meg történt, az brutál pontyinvázió volt. Volt, hogy 2 bottal pecáztam, és tényleg 2 bottal kapásom volt egyszerre. Azért szerintem ilyen maszektavi körülmények között is egyedi az ilyen eset. Bár azért egy Török Bálinton, vagy egy látóképen azért simán tud hasonló szituáció lenni. Azért Török Bálinton sem nagyon szoktak 2 bottal pecázni, max a nagy pontyosok. Ugye method féder az hamar el kell. És azért metodozva lapátdévér meg a 2-3 kilós ponty, az bizony hamar eltekeri a metód kosarat és a különböző pelleteket. Na de fogjunk csukát, most nem a pontyok a lényegek. Mondom, itt változtam közben már egy ilyen kanálra. Aztán szórom itt a szélét. Egy sráccal beszéltem, ő egy csukát fogott. A másik megemlítette ezeket a óriás harcsákat. Meglátjuk. Mondom, szerintem csukának, meg akár kisebb, vagy akár ilyen közepes csukának azért kellene itt prezentáltatni magát. Mondom, most kis plasztikos pecát nem hoztam, és finomabb pecát nem hoztam, így most a multival itt a nagyobb csaliké a főszerep, és nagyobb csalikkal kéne itt megfogni a csukákat. Nem is hoztam kisebb plasztikot most magammal, szóval most az nincs benne a játékban, meg a pakliban. Ez a rohadó növény, ez tényleg nem egyszerűsíti meg a pecásoknak az életét. De itt a lényeg annyi, hogy tényleg legalább már dobható bizonyos rész meg szakasz. És ennek kell örülni, hogy tényleg legalább már lehet ezen a részen horgászni, és nem azok az állapotok vannak, mint nyáron. Mert itt bizony a nyári sügerezés az most nem volt benne a repertoárban, és az most kimaradt sajnos. Itt a száj véget. Na, ez a múltkori fánk volt, ami már egy pár csalit megevett. Abba ment bele a múltkori csukám.
Ennek a kanálnak is én pont a egyszerűségét szeretem, hogy tényleg itt az ezüst mi voltja miatt, meg a 20 g-os súlya miatt ez ugye tök jól dobható. És ilyen nyílt részeken itt nem kell a offsetes megoldásokkal okoskodni. Itt ilyen nyíltabb részeken tök jól itt a kanalat el lehet húzogatni, meg húzgálni. Hogy ott a nádassal, ott ahol a pálya elején meg ott ugye okoskodni kellett. Lehetett volna itt még plastikkal is. Ugye különböző infiltrator, meg a különböző offset forgókkal is lehet itt okoskodni, meg plastikot felkínálni, de most valahogy vasat és ilyen testesebb csalikat volt kedvem dobálni. Meglátjuk, hogy jól gondoltam, meg jól tettem-e. Azért van itt még egy jó 500 méterem. Aztán meglátom, hogy akad-e valami. A pálya tetején is vannak már 3-an sajnos. Szóval nem egyedül vagyok a pályán, meg a szakaszon. Meglássuk. Na, dobom itt még a sztorit, aztán ha lesz valami action, akkor jövök vissza a fárasztással. De ez a nap egyelőre annyira nem hagyja könnyen magát. Most be is szakadtam. Na, kötök egy flurót, aztán folyt köv. Mondom, egyelőre rapszódikus a peca. Lesz ez még így se. Ez már most igencsak benne vagyunk itt a fényváltásba. És egyelőre annyira nem sok action van itt a napban. Találkoztam még helyi legyesekkel is. Ő se a helyzet magaslatát mondták, hogy de eszi a streamert, nem ketten legyeztek, és mondom, ők se a legjobb helyzetéről számoltak be itt a dolgoknak. Szerintem lehet, hogy elmegyek még a csobogó fölé, túloldalra, bár itt most már itt a fényváltásban vagyunk benne, szóval sok időm nincsen. Hát, ha egy kisebb csukát még bebírok csapni valahogy. Pedig mondom, az idő szép lenne, meg úgy szerintem ott optimális is lenne, viszont annyi a sztori, hogy egy pár centit lement most az agyba. Bár hogy most ez mennyire meg miben befolyásolja itt a dolgokat, ez ugye kérdőjel, mert ahhoz ugye minden nap le kéne jönni, az meg most ugye nem fér bele. Na, szerintem gyors átszaladok a túloldalra, aztán remélem egy csukával jelentkezek be. Bár mondom, ahogy a többiek is azt mondták, hogy nem eszik, akkor így nem nagyon lesz egyszerű dolgom, de megpróbálom. A kacsák azok vannak, ezt ugye már sokszor tapasztaltam, hogy bár ez is csak teória, hogy amikor ilyen rengeteg kacsa van meg hattyú a pályán, akkor én itt nem szoktam fogni akkor csukát alattuk, hát úgymond alattuk, hanem amikor a dirimbolnak ugye egy-egy kutya meghajtja őket, akkor általában én azon a részen kevésbé fogok halat pergetve, de mondom, ez csak teória. Na, megpróbálom még a lehetetlent, aztán lehet, hogy a túloldalon tudok valamit csípni. Na, vagy sziasztok, vagy találkozunk nem sokára. Na, megtört a végre megtört a jég. Hú, milyen csuka tánc van itt, kérem. Fú, nem is rossz csuka. Hát, szenvedős volt, meg akadós, meg nem egyszerű itt ez a pár nap. De végre csuka a horgon, és nem is rossz csuka. Fú, szenvedős itt most a április és a szezon eleje. De ez egy igazán jó rávágás volt itt a nap végén. Fú, elég szép csuka. Oda nézzetek. Hát, az előző elakadásból
lett itt az akadó mellett csuka is. Kicsit följebb megyek ide a fűre. Hát brutális nagy sár van. És megmutatom itt a halat. Nem is rossz csuka. Ide nézzetek. Fú. Na, csak van itt csuka. Ide nézzetek. Hú, gyönyörű kis zagyvai csukesz. És a Pike villantó ismét. Hát szerintem ez van egy ilyen 80-as környéki csukedli. Egy gyönyörű példány, egy brutál jó rávágása volt. Na, egy kicsit összeszedem itt a dolgokat, meg fotózok egyet, aztán jövök a részletekkel. Na, sziasztok! Ahogy említettem egy előző pontyos videóban, mondtam, hogy szeretnék majd itt az agyván, hogyha a vízállás lehetővé teszi, egy ilyen kis szösszenetet itt a csukázásról is összetenni. Hát az első hal megvan hozzá. Nézzétek, egy ilyen gyönyörű 70-71 centi körül csuka van itt a horgomon. Gyönyörű példány. Van egy kis érdekesség is rajta, ezt megmutatom a kamerának. A csuka egy kannibál, hogy ők fogyasztják is egymást, ugye a kisebb példányokat, és nézzétek meg itt a farkát. Én ezt valamilyen vagy csuka, vagy madárfognyomnak titulálom. Itt a farkán, remélem tök jól visszaadja a kamera, de ezen a, hát mondom, egy ilyen 70-es forma csukán is látszik itt a kannibalizmusnak a nyoma. A csali, látjátok, a megszokott kis ezüst támolygó villantó, nem brutál gyönyörű csuka. A kanál az ennyi, tényleg egy ezüst színű Kawasaki villantó, és ami szerintem a lényeg, és egy kulcsfontosságú tényező, az pedig a használt fluorokarbon előke. A csukázásnál ugye a csuka tudja mélyre nyelni, ugye láttátok az előbb azt a fognyomot, és én ebből ezt a Seagull Grand Max FX-t szoktam csukázáskor bekötni. Ugye ez 47-es átmérő, PL8-as változat, ezzel még nekem nem volt bajom. Én ezt szoktam csukázáskor bekötni, és tényleg ez egy tök egyszerű peca. Kicsit most már kezd rám sötétedni, de még a vezetésről kis szösszenetben röviden összerakok mindjárt a GoPro-val egy pár dobás erejéig egy szösszenetet még, hát ha ez is segítség vagy támpont itt valakinek, de tök örülök ennek a csukának. Kezd most már tisztulni a vízünk, nagyon koszos volt eddig ugye az áradás miatt a víz, és nehéz pecák voltak ragadozó halas szemszögből. Na de nézzük is azt a pecát, meg azt a pár kis tippet, mert tényleg most már rám sötétedik. De mindjárt összerakom ezt a kis videót még.